nap folyamán egy olyan anyagot hoztam el ide, amikor klónambaszadorok lettünk, akkor állítottam össze. Na dnešný seminár som doniesol taký materiál, ktorý som si dal spraviť, keď sme sa stali klónambaszádormi. Ugyanis azt gondoltam végig, hogy mikor állnak a legfontosabb tanácsok, amiket én tudnék adni a üzletépítőknek. Vlastne som prehodnotil, že ktoré by boli najdôležitejšie tipy, ktoré by som vedel odovzdať ja vám ako obchodníkom MLM. Azóta ezt jó néhány országban megtartottam ezt a prezentációt, illetve az interneten jó néhány nyelven felirattal elérhető, és nagyon sikeresen használják a munkatársak. Túto prednášku som už prednášal vo viacerých krajinách na internete, je to s rôznymi nápismi v rôznych jazykoch a je to veľmi úspešné podľa našich skúseností. Tehát nézzük akkor, hogy mi az én 10 legfontosabb tanácsom a tapasztalataim alapján. Takže pozrieme na to, že ktoré sú moje 10 praktických rád alebo 10 typov z vlastných skúseností. Oké, az első mindjárt egy kicsit érdekes lesz, ugye azt mondom első körben, hogy felejtsd a tapasztalataidat. To prvé hneď bude trošičku také zaujímavé, ako vidíte, je to tam napísané, že zabudni na predošlé skúsenosti. Ugye az emberek ilyenkor furcsán szoktak először nézni, jó, de hát van egy csomó network marketinges tapasztalatom, miért kell elfelejtenem? Ľudia, keď s tým začínam, tak čudne na mňa prozerajú, že máme rôzne skúsenosti network marketingu a na všetko máme si zabudnúť. Oké, tehát mire gondolok én itt ebben a pontban? Na čo si myslím v tomto bode? Ugye valaki elkezd foglalkozni ebben az üzlettel, és megpróbálja összeszedni az érveket, ellenérveket, hogy vajon sikerülhet-e neki ez az üzletet fölépíteni, vagy nem. Niekto sa začína ako s týmto obchodom a začína zbierať vlastne pro a proti tie jednotlivé prípady a podmienky, či sa mu môže či môže byť v tom úspešný alebo nie. Akkor arra a következtetésre fog jutni, hogy nem tudja megcsinálni, nem sikerülhet. Tak prvý, čo mu prejde, že ja to neviem urobiť. Tehát egy átlag embernek az összes eddigi élettapasztalata azt kommunikálja felé, hogy igen, ezt nem lehet megcsinálni. Pre bežného človeka svoje doterajšie skúsenosti hovoria, že ja to v živote neurobím. És ezzel ilyen okot föl tud írni, hogy miért nem lehet megcsinálni. A 1000 rôznych bodov je tam napísať, že prečo to nevie robiť. Tehát az első dolog, amit én szoktam javasolni egy új embernek, hogy figyelj, felejtsd el minden tapasztalatodat, ami azt kommunikálja felét, hogy nem tudod megcsinálni. Kvôli tomu hovorím to novým aj ostatným kolegom, že zabudnite na všetky skúsenosti, ktorí vám pravia, že neviete spraviť tento obchod. Ugye mi vállalkozók voltunk, mielőtt a DXN-nel foglalkoztunk. Ja som bol podnikateľom predtým, než som začal DXN. És amikor 2008 nyarán hazajöttem Malajziából, a keď som sa vrátil v lete 2008 z Malajzie, és elmondtam a vállalkozó ismerőseimnek, hogy mivel fog foglalkozni, a povedal som svojim známym podnikateľom, že s čím sa budem zaoberať. Akkor azt mondták, hogy eddig ez a leghülyébb ötletem. A oni mi povedali, že doterajšia najhlúpejšia nápad z mojej strany. Najhlúpejší nápad. Senki nem fog Európába bombás kávét inni. Nikto nebude v Európe piť kávu z rejši, z hubou. De engem ez nem érdekelt. Ma to nezaujímalo. De mondok egy sokkal érdekesebb dolgot. Ale poviem vám oveľa zaujímavejšiu záležitosť. 2 évvel ezelőtt már sikeresek voltunk ugye a DXN üzletben. Pred 2 rokmi už sme boli úspešní v obchode. És amikor először mentem Olaszországba előadást tartani, a keď som šiel prvýkrát do Talianska prednášať, nem csak a barátaim, hanem jó néhány DXN-es is azt mondta, hogy figyelj, Laci, semmi értelme Olaszországba menned. Nie len priatelia, ale aj viacerí obchodníci, spolupracovníci z DXN mi povedali, že nemá žiadny význam ísť do Talianska. Az olaszok nem fognak inni ilyen instant kávét, felejtsd el. Taliani nebudú piť instantnú kávu, zabudni na to. Ma a második legnagyobb DXN piac Olaszország. Momentálne je druhý najväčší trh v rámci DXN Taliansko. Oké, tehát nagyon fontos, az első lépés ott kezdődik, hogy felejtsd el a tapasztalataidat. Takže prvý krok je, že vlastne zabudni na predošlé skúsenosti. Ne érdekeljen az, hogy mi tűnik logikusnak, hogy miért nem lehet megcsinálni. Zabudni na to, že čo je logické, že prečo nevieš to urobiť. Okay. Nézzük a következő tanácsot. Pozrieme na ďalší tip. Mi egy valós üzletet építünk. Mi pravdivý obchod robíme. Ugye olyan termék van az üzletünkben, amire az embereknek az üzleti lehetőségtől függetlenül is szüksége van.
že vlastne taký tovar máme, alebo taký produkt máme, ktorý ľudia konzumujú aj bez toho obchodu. Ezért nem lehet elrontani. Takže nevieme to vlastne pokaziť. Tehát, hogyha valaki csinálja ezt az üzletet, akkor eredménye lesz. Takže keď niekto naozaj robí tento obchod, tak bude úspešný. És amit én tanítok a munkatársaimnak, hogy úgy csinálják, ahogy szeretnék. A to, čo ja vlastne učím svojim, takže rob to tak, ako by si chcel. Most megmondom azt a csiadal címet, jó? Okay. S Lacim sme sa dohodli, že tú starú písničku každý zná, že co děláš, to dělej rád. Takže vlastne... Oké, tehát ugye nagyon sok network marketing üzlettel megszólítottak a DXN előtt bennünket. Oslovili nás už pred DXN rôznymi network marketingami, rôznymi obchodmi MLM. És nem érdekelt a network marketing. A nemal som o to záujem, vôbec ma to nezaujalo. Nem azért nem érdekelt, mert nem tartottam jónak, már akkor is. Nezaujalo ma kvôli tomu, že ten obchodný typ je zlý. Hanem azért nem érdekelt, mert a szponzor, a leendő szponzor be akart szorítani bizonyos keretek közé. Ale kvôli tomu, že môj nadchádzajúci sponzor stále ma dal medzi istými panelmi, hranicami. Tehát őt nem érdekelte az én személyem. Vôbec ho nezaujíma, že akú osobnosť mám. Azt mondta, álljak bele egy rendszerbe, csináljam ezt, és hogyha ezt csinálom, akkor sikeres leszek. Ale povedal, že nech vstúpim do jedného systému, urobím jednotlivé kroky a budem úspešný. Ugye? Írjak névlistát, egyeztessek időpontokat, hívjak el nulla információval családi bemutatóra embereket. Že nech napíšem ten menný zoznam, nech urobím kontaktovanie na rodinné stretnutie, nech pozývam ako svojich známych, bez toho, aby oni vedeli, že vlastne o čom je reč. Hangsúlyozom, ezek a technikák működnek a mai napig. Ale chcel by som to dodať k tomu, že tieto techniky dodnes fungujú. De én nem szerettem volna így csinálni az üzletemet. Ale ja som takto robiť svoj obchod nechcel. Ha megnézed a világon a sikeres embereket, keď si pozriem na úspešných ľudí vo svete, teljesen mindegy, hogy milyen üzletágban dolgoznak, je to celkom jedno, že v akom odvetví robia. Egyetlen egy közös dolog van bennük. Jeden spoločný črt je v každom. Imádják azt, amit csinálnak. Že sú vlastne zalúbení do toho, čo robia. Szenvedéllyel csinálják, amit csinálnak. Zrobia to entuziasmom. Tehát én ezért ezt tanítom az embereknek, hogy figyelj, felejtsd el a network marketing kereteit. Zabudni na hranice network marketingu. Csináld úgy, ahogy te szeretnéd. Rob to tak, ako je to pre teba výhodné, ako by si to chcel robiť. Minden módszer működik. Válasz ki azt a módszert, ami számodra a legszimpatikusabb. Všetky princípy fungujú, len vyber si pre seba ten, ktorý je pre teba najviac vyhovujúci. Ha te családi bemutatókat szeretnél tartani, tart családi bemutatókat. Keď chceš tie rodinné prednášky alebo stretnutia, tak rob tieto formy. Ha 1:1 tárgyalásokat szeretnél, akkor csináld úgy. Keď 1:1, takže oproti tak tieto typy vo dvojici, tak rob tento typ. A lényeg az, hogy úgy csináld, hogy az emberek azt lássák rajtad, hogy te szereted ezt csinálni. Dôležité je, aby ľudia na tebe to videli, že ty to robíš s radosťou. Ez a legfontosabb. To je najdôležitejšie. Ugyanis van egy olyan alapszabály, vlastne je taký základný princíp, hogy bárkivel találkozol, ő néhány nap múlva, néhány hét múlva semmi konkrétumra nem fog emlékezni azzal a megbeszéléssel kapcsolatban. Že s bárkým sa stretneš, ten človek za niekoľko dní alebo týždní už vôbec zabudne na to, že o čom ste hovorili na tomto stretnutí svojom. Lehet, hogy emlékszik a regisztrációs díj összegére, de másra nem. Možno, že si pamätá na to, že aký je vstupný poplatok za registrácie. De egy dologra nagyon határozottan emlékezni fog. Ale na jednu záležitosť bude veľmi ostro si pamätať. Hogy ő hogyan érezte magát abban a szituációban. Te hogyan érezted magad abban a szituációban. Že on má aký pocit, ako sa cítil v tej situácii, keď bolo to stretnutie, a takisto, že ako vyzerá druhá strana, že vlastne ako sa cítil v tom. És hogyha ő arra fog emlékezni, hogy találkozott egy emberrel, akkor jól érzi magát, miközben azt csinálja, akkor ez egy pozitív üzenet lesz. A keď si zapamätá to, že stretol sa s človekom, ktorý bol spokojný s tým, čo robí, tak potom pre ňo bude to taký pozitívny prvok. Amikor mi elkezdtük építeni ezt az üzletet, akkor én nagyon keveset tudtam a Ganodermáról. Keď sme začali s budovaním tohto obchodu, veľmi málo som vedel o Ganoderme. Nagyon keveset tudtam a marketing tervről. Veľmi málo som vedel o marketingovom pláne. De nagyon határozottan tudtam azt, hogy miért ez a lehetőség az, amivel megéri foglalkozni. Ale bol som veľmi rozhodnutý, že prečo práve táto záležitosť je vhodná
aby sme sa s tým zaoberali. És a közeli ismerőseim azt mondták, hogy visszataszító, magabiztos vagyok. Moji blízki známi mi povedali, že som odporne sebaistý v tom obchode. De azért tudtam visszataszító, magabiztos lenni, mert nagyon szerettem ezt az első pillanattól csinálni. Preto som vedel byť taký odporne sebaistý, lebo od prvého momentu som bol vlastne zalúbený. Veľmi som mal rád tento obchod. Oké, tehát ne hallgass senkire, csak magadra, úgy csináld, ahogy szeretnéd. A legfontosabb az, hogy csináld. Takže nepočúvaj nikoho, nejaké rady, zabudni na to, rob to tak, ako je to pre teba najviac vyhovujúci. Oké, tehát hogyha most nincsenek megfelelő eredményeid, úgy gondolod, akkor nem árt, hogyha visszagondolsz arra, hogy a mindennapokban úgy csinálod ezt az üzletet, ahogy te szeretnéd valóban. Keď momentálne nemáš vyhovujúce výsledky, tak trošičku premýšľaj si nad tým, či robíš naozaj tento obchod, ako by si to chcel. Oké. Nézzük a 3-as pontot, 3-as tanácsot, Tretí bod. hogy a te szintedet csináld. Rob to na svojej úrovni. Mit értek ez alatt? Čo si myslím pod tým? Hogy működik a network marketing üzlet általában? Ako funguje obchod v MLM, alebo network marketing všeobecnosti? Ugye valaki csatlakozik egy ilyen jellegű üzlethez, és elmegy egy start szemináriumra. Dotyčná osoba sa zaregistruje, ide na štartovací seminár. Ahol a szponzor, a felső vonal ilyen jól bevált eszközöket tanít neki. Kde sponzorská línia mu naučí zabehnuté záležitosti, zabehnuté veci. Tehát ilyen formulákat tanítanak, hogy hogyan is kell csinálni az MLM üzletet. Rôzne formuly, že ako treba robiť vlastne v MLM. Ugye az illető részt vett ezen a hétvégi képzésen mondjuk. Človek bol zúčastniť sa na tomto, možno že víkendovom školení. És hétfőtől megváltozik. A od pondelka je zmena. Fölvesz egy ilyen MLM-es állarcot. Že si zobere masku, takú MLM-áckú masku vlastne na seba. És azt mondja, hogy mostantól én sikeres üzletépítő vagyok. No a povie sebe, že od dnešného dňa ja som úspešný obchodník. És úgy kezd viselkedni, ami nem természetes számára, ahogy ott tanították. A začína sa vlastne fungovať tak, čo nie je prirodzené pre seba, ale vlastne čo je prirodzené pre to školenie, čo vypočul cez víkend. És csodálkozik azon, hogy nem működik neki, vagyis meg a háta mögött kinevetik az ismerősei. A potom je prekvapený, že vlastne nemá úspechy, alebo možno, že za chrbátom známy trošičku ho berú ako... Tehát avval, hogy valaki csatlakozott egy MLM üzlethez, semmi nem változott. Vlastne s tým, že niekto ako pristúpi k obchodu MLM, nič sa nezmení. Ha majd ő jól csinálja ezt, akkor majd lesz egy csomó változás a jövőben. De abban a pillanatban is semmi nem változott. Keď robí dobre potom ten obchod, tak samozrejme, že budú zmeny, ale s tým, že niekde sa zaregistroval, ešte nejaká zmena sa nenastala. Ezért nagyon fontos, hogy mindenki megmaradjon olyan, amilyen. Takže to je dôležité, že každý si zostane na tej úrovni, nech sa zostane svojimi vkladmi všetkými, aký bol predtým. Mert mindenki értékes a jelenlegi szituációban is, a jelenlegi helyzetében. Lebo každý človek je hodnotný aj v terajšej situácii. Nem kell másnak mutatni magunkat azért, mert csatlakoztunk egy network marketing üzlethez. Nemusíme si zahrať úlohu len kvôli tomu, že sme sa pridali k MLM obchodu. Ugye a legtipikusabb példa az, ugye, hogy a legtöbb network marketing cég ugye valami egészséggel kapcsolatos terméket kínál. Najtypickejší je, že väčšina MLM obchodov predáva produkty súvisiace so zdravím. Ugye az emberek elmennek a képzésre, és úgy jönnek ki, mint orvosok. Ľudia idú na to školenie a vrátia sa domov ako lekári. Ugye, és azonnal gyógyítani akarnak a termékekkel, mert hallottak azon a képzésen néhány hasznos dolgot. A hneď by chceli začať liečiť vlastne ako svojich v okolí, lebo počuli niekoľko užitočných rád na tom školení. Ugyanúgy ugye eddig nem voltak üzleti szempontból sikeresek, és azonnal elkezdenek nagy pénzekről beszélni. Doteraz obchodného hľadiska neboli úspešní, ale okamžite začínajú hovoriť o veľkých peniazoch. Tehát én azt szoktam javasolni, hogy amikor valaki elkezdi ezt az üzletet, akkor mindenki a saját szintén csinálja. Kvôli tomu odporúčam to, že keď niekto začína svoj obchod, tak nech to robí na svojej úrovni. Én nem vagyok sem orvos, sem természetgyógyász, nagyon sokat hallottam már a Ganodermáról az elmúlt 6 évben, de mégis nem beszélek erről. Nie som ani doktor, ani liečiteľ, veľmi veľa som vypočul za tých 6 rokov o Ganoderme, ale predsa nehovorím o liečivých účinkách. Meghagyom a szakembereknek ezt, akiknek erről papírjuk is. Necháme to pre tých odborníkov, ktorí o tom majú aj papier. Nem ezen múlik a siker. Úspech nezávisí od toho.
akkor tudok hiteles maradni, hogyha nem játszom meg úgymond magamat. Tedy zostanem tým pravým človekom, keď si nezahrám svoju úlohu. Tehát úgy is tudnánk fogalmazni, hogy amikor elkezdesz ezt az üzletet, akkor nem kell úgy csinálnod ezt az üzletet, mint ahogy egy gyémánt csinálja. Takže môžem to sformulovať aj takto, že keď začínaš robiť tento obchod, nechci to robiť tak, ako by si bol už diamantom. Ugye? Semmi probléma nincs azzal, hogy te most kezdted ezt az üzletet. Žiadny problém s tým nie je, že ty si začiatočník v obchode. Vagy most kezdted újra, eddig csak nézelődtél. Alebo si to začal znovu, lebo doteraz si len to oťukával. Ugye? Mi a legkellemetlenebb dolog a network marketing üzletben? Čo je najnepríjemnejšie v rámci obchodu v MLM? Ugye, hogyha megkérdezik tőled, hogy mennyit keresel be az üzlettel. Keď sa ťa opýtajú, že vlastne koľko zarábaš v tomto obchode. Ugye, ez az, amit a legkevésbé szeretik a kezdő munkatársak. To hlavne začínajúci spolupracovníci nemajú radi. Rengeteg network marketing tréner foglalkozik azzal, hogy a megfelelő választra megtanítsa az embereket. Veľký počet network marketing trénerov sa zaoberá s tým, aby naučil tých začiatočníkov na správnu odpoveď na túto otázku. Én is nagyon sok ilyen könyvet elolvastam ezzel kapcsolatban. Tiež som prečítal strašne veľa kníh ohľadne toho. Viszont a válaszok azok ilyen mellébeszélésnek tűntek inkább. Ale odpovede boli väčšinou to len také ako také nepravdivé. Úgyhogy én inkább a következőt szoktam javasolni a munkatársaknak, hogyha fölteszik neki ezt a kérdést, és úgy érzi, hogy ez kellemetlen számára, mert még nem keresel semmi. Preto ja skôr odporúčam svojim novým spolupracovníkom, keď dostanú túto otázku a je to nepríjemné, nasledujúcu odpoveď. Tehát egyrészt azt mondtam, hogy ez ne legyen kellemetlen ez a kérdés. Poprvé poviem, že aby tá otázka pre nich nebola nepríjemná. És a következőt válaszolják. A nech sa odpovede je nasledovné. Tudod, ez egy network marketing üzlet, tehát nem egy pilótajáték, ez egy network marketing üzlet. Vieš, to je obchod network marketing, nie je to pyramidová hra. És a network marketing üzletnek az egyik nagyon fontos tulajdonsága, a jedným dôležitým bodom v rámci obchodu MLM je, hogy a te leendő jövedelmed semmilyen szinten nem függ az én jövedelmemtől. Že tvoj nasledujúci príjem v rámci MLM vôbec nie je závislý od môjho príjmu v MLM. Tehát az, hogy én jelen pillanatban mennyit keresek ezzel az üzlettel, az semmilyen összhangban nincs azzal, hogy te mennyit kereshetsz majd ezzel az üzlettel. Takže vlastne môj príjem, koľko ja zarábam teraz v obchode, vôbec nie je súvisiace s tým, že ty koľko môžeš zarábať neskôr v tomto obchode. Ha arra vagy kíváncsi, hogy lehet-e a DXN Network Marketing üzlettel pénzt keresni, keď na to si zvedavý, či sa dajú zarobiť peniaze s obchodom v DXN, akkor tudok erre neked példákat mutatni, nagyon sokan, nagyon sok pénzt keresnek ezzel az üzlettel. Tak potom viem ti ukázať rôzne príklady, že pusta ľudí sa zarába veľmi veľké peniaze s týmto obchodom. Ugye ma már nem csak Európából, hanem a világ minden pontjáról vannak DXN sikerfilmek. Nem tudom, hogy láttátok-e már ezeket? Teraz už nie len z Európy, ale z celého sveta sú rôzne také príbehy, filmy o tých úspešných ľudí. Neviem, či ste to už videli cez internet. Ugye van a Mr. Budimannek, a Mr. Oslernek, és sorolhatnám tovább még további krónambaszadoroknak sikerfilmjük angolul. Tí spomínaní ľudia ako Mr. Budiman, Mr. Osler, ale aj ostatní ambasádori majú svoje filmy na internete, ktoré môžete si prezrieť. És ezeket meg lehet mutatni, hogy honnan, hova lehet eljutni. A pre týchto ľudí, ktorí majú tieto otázky ohľadne príjmu, tak dá sa tieto filmy ako ukázať, že vlastne odkiaľ až kam sa dá dostať. Tehát nagyon fontos a te szinteden csináld. Je to veľmi dôležité, aby si to robil na tvojej úrovni. Ne akarj másnak látni a kezdő, vagy akkor csináld kezdő szinten. Ne aggódj, ez egy reális üzlet. Keď si začiatočník, tak rob na tej úrovni, ako robia začiatočníci. Neobávaj sa, nemaj obavy, je to reálny obchod. Én azt szoktam mondani, hogy 7 éve építjük ezt az üzletet, mi semmit nem változtunk, csak a körülmények. Laci hovorí, že vlastne už 7 rokov robí tento obchod a oni sa vôbec nezmenili, len ich podmienky. Tí, ktorí ich poznáme dlhší čas, vieme s tým asi súhlasiť, že tí istí ľudia zostali. Oké. Nézzük a 4-es pontot, ami szerintem a leglényegesebb. Pozrieme na 4. bod, čo je podľa mňa najdôležitejšie. Ugye, tehát ez egy vállalkozás. To je podnikanie, to je druh podnikania. Ha megkérnétek arra, hogy mondjam el a legfontosabb tanácsomat
az MLM üzlettel kapcsolatban, akkor az a következő lenne. Keby ste ma poprosili, že ktorý je najdôležitejšia rada z mojej strany pre MLM obchod, tak toto je nasledovné. A következőre jöttem rá, miközben építettem az üzletet. Že počas tej doby, kým som budoval ten obchod, prišiel som na túto myšlienku. Ez nagyon erős lesz, tudom, de őszinte. Že bude to možno, že silné kafé, ale je to úprimné. Az embereknek több mint 90%-a azért csatlakozik a te üzletedhez, 90% ľudí kvôli tomu sa pridáva k tvojmu obchodu, hogy a te drága üzleti idődet ellopja. Aby ti ukradli z tvojho drahého času, ktorý venuješ obchodu. Nem szeretném, hogyha félreértenél. Aby si to nepochopil zle. Ők mindannyian nagyon aranyos, kedves emberek. Oni sú veľmi ako príjemní, usmievaví a tak ďalej ľudia. De nem akarnak üzletet építeni. Ale nemajú záujem o budovanie obchodu. Ők valahova szeretnének tartozni. Oni sa chcú patriť niekomu. Szeretnék, hogyha odafigyelnének rá. Aby sa o nich starali, alebo dávali sa na nich pozor. De nem akarnak pénzt keresni. Ale nemajú záujem o príjem, o zarábanie. Viszont, hogyha te sikeres akarsz lenni, akkor úgy kell tekinteni erre a lehetőségre, mint egy üzleti vállalkozás. Ale keď chceš byť úspešným, tak musíš brať túto možnosť ako podnikanie. Tehát a legfontosabb üzenetem az, hogy tudd megkülönböztetni, hogy ki az, aki el akarja lopni az üzletedet, az idődet, és ki az, aki üzletet akar építeni. Takže dôležitý odkaz odo mňa je to, že nauč sa rozdeliť ľudí na tých, ktorí sú naozaj budúci obchodníci, ktorí majú záujem o obchod, a na tých, ktorí vlastne len kradnú tvoj drahý čas. És ne engedd, hogy ellopják az idődet. A nepustí to, aby kradli svoj čas. Hangsúlyozom, nagyon aranyos, kedves emberek, tölts velük a szabad idődet. Zdôrazňujem, že môžu byť veľmi príjemní ľudia, ale pre nich venuj len svoj voľný čas. Tehát amikor vállalkozol, amikor üzletet építesz, keď robíš svoj obchod, keď robíš svoje podnikanie, akkor azokkal foglalkozz, akik ők is üzletet akarnak építeni. Tak tedy spolupracuj len s tými, ktorí naozaj sú tiež budovať obchod. És hogyha nincs ilyen jelen pillanatban, akkor semmi gond, akkor az a feladat, hogy keressél embereket, akik üzletet akarnak építeni. A keď momentálne nemáš takého človeka, žiadny problém, choď ďalej a hľadaj tých ľudí, ktorí majú záujem o vybudovanie obchodu. Az elmúlt évek során kifejlesztettem egy nagyon jól működő rendszert, ahogy én szponzorálok. Počas tých 7 rokov som vybudoval jeden systém, úspešný systém, že ako sponzorujem ja. Ez a következőképpen működik. Nasledovne to funguje. Ha valaki csatlakozik az üzletünkhöz, akkor a következőt mondom neki. Keď sa niekto pripojí k nášmu obchodu, tak mu poviem nasledovne. Én egy üzleti vállalkozásban dolgozok. Ja robím v jednom odvetví podnikania. A célom az, hogy a lehető legkisebb energiabefektetéssel a legnagyobb profitot hozzam létre. Mojím cieľom je, aby s použitím najmenej energie by som mal najväčší príjem. És ezért szeretnék néhány félreértést tisztázni. A preto by som chcel niektoré nezrovnalosti hneď na začiatku riešiť. Te nem az én üzletemet építed, hanem a sajátodat. Ty nebudeš budovať môj obchod, ale vlastný obchod. Tehát én soha nem foglak téged fölhívni, hogy miért csinálod, vagy miért nem csinálod ezt az üzletet. Takže ja ti nikdy nebudem zavolať, že prečo robíš, alebo prečo nerobíš tento obchod. Én a szponzorod vagyok, te bármikor fölhívhatsz engem, hogyha segítségre van szükséged. Ja som tvoj sponzor, ty párkedy môžeš mi zavolať, keď potrebuješ moju pomoc. És nagyon érdekelt vagyok abban, hogy te nagyon sikeres legyél, ezért minden segítséget megadok. A ja som veľmi zainteresovaný v tom, aby si bol ty úspešný a všetko urobím pre teba, aby sa to stalo. De én helyetted nem akarhatom építeni ezt az üzletet. Ale ja namiesto teba nemôžem chcieť budovať tento obchod. Ez nagyon sok esetben ugye, az emberek így a direktjeink úgymond így visszaemlékeznek, hogy hé, tényleg engem soha nem hívott fel a Laci, hogy miért csinálok valamit, vagy miért nem. Moji priami, keď na túto tému hovoríme, tak potom, keď sa porozmýšľajú na predchádzajúcom období, tak naozaj vyjde to, že Laci im nikdy nezavolá. Honnan tudod a leghatékonyabban megállapítani, hogy valaki pénzt akar keresni ezzel az üzlettel, vagy sem? Ako vieš najúčinnejšie zistiť, či niekto chce zarábať s týmto obchodom, alebo nie?
Ugye, így 7 év után nem annyira motiváló, hogyha jön egy új ember, akkor mindent ugyanúgy elmondjak neki. Po tých 7 rokov už nie je pre mňa až taký motivujúci, že keď príde nový človek, aby som mu všetko vysvetlil, všetko povedal. Ezért én már hosszú évek óta azt csinálom, hogy minden előadásomat rögzítem. Preto ja už dlhé roky robím, že všetky svoje prednášky nahrávam. És van egy YouTube csatornánk, és ott minden előadás elérhető. A na YouTube sú všetky tie prednášky dosiahnuteľné. Nagyon sok különböző nyelven fölirattal. Nápismy z rôznymi jazykoch. Tehát, hogyha valaki csatlakozik hozzánk most, akkor a következőt mondom neki. Takže keď sa niekto pridá ku mne teraz, tak mu to poviem. Az interneten elérhető egy startképzés, légy szíves, nézd meg. Na internete je nahraný ako štartovací seminár, prosím ťa, pozri to. Az interneten elérhető a 10 tanács videó, nézd meg. Je tam na videe ako 10 praktických rád, pozri si to. Írd össze a kérdéseid. Zapíš si svoje otázky. És gyere vissza és konzultáljunk. A potom sa vráť a nech urobíme konzultáciu. Jelentkezz, hogyha végeztél. Zavolaj mi, keď si s tým skončil. Nyilvánvalóan az embereknek a több mint fele soha nem fog jelentkezni. Je samozrejme, bohužiaľ, že minimálne polovica ľudí v živote už mi nezavolá. De ez nem az én problémám. Ale to nie je môj problém. Ő nem vette el időmet. On vlastne nezabral z môjho času. Nyilvánvalóan jó néhányan visszajönnek. Samozrejme, že viacerý, veľký počet ľudí sa Mondják, hogy vráti. hát még nem sikerült átnéznem, de már nagyon szeretném csinálni. Niektorí mi povedia, že ešte som nestihol to vlastne prezrieť, ale už by som to chcel veľmi robiť. És akkor ilyenkor tudnunk kell, hogy ez egy vállalkozás. A vtedy musím si to uvedomiť, že je to vlastne podnikanie. Nem tudjuk megcsinálni a folyamatokat. Először meg kell szerezned a határozottságot, a tudást ahhoz, hogy tud csinálni ezt az üzletet. Tehát nem lehet kiadni az első lépést. A tedy musím mu povedať, že vlastne je to istý proces. Jednotlivé kroky nevieme vymeniť alebo vynechať. Takže k tomu, aby sme si vedeli naozaj pracovať, tak tie prvé kroky treba absolvovať. Ugyanez vonatkozik arra, amikor az emberek visszajönnek, hogy azt mondják, hogy nem működik az üzlet. To isté sa vzťahuje aj na to, keď sa ľudia vracajú a hovoria, že tento obchod nefunguje. Ugye, természetesen nagyon sokan visszajönnek, és azt mondják, hogy László, légy szíves, segíts nekem, nem működik az üzlet, nem tudom mi a hiba. Veľa ľudí príde a povie mu, že Láci, prosím ťa, pomôž mi, lebo nefunguje to, neviem, že v čom je chyba. És azt mondom, nézd, ez egy általánosság, amiről most egy megfogalmazó, hogy nem működik az üzlet, ebben nem tudok segíteni. Keď takto vo všeobecnosti naformuluje, že nefunguje tento obchod, tak v tom bohužiaľ neviem pomôcť. Egyetlen egy dolgot tudok tenni, nagyon szívesen segítek neked. Jedinú záležitosť viem ti urobiť, veľmi rád ti pomôžem. Gyere vissza egy hét múlva, Vráť sa o týždeň és írd össze minden nap, hogy mit foglalkoztál, mit csináltál a DXN üzlettel kapcsolatban. a napíš všetky svoje dni, že cez ten čas, čo si robil v rámci obchodu. És egy hét múlva személyre szabottan meg tudjuk nézni, hogy mit csinálsz rosszul. A podľa týchto aktivít o týždeň vieme presne na seba si to pozrieť, že vlastne čo robí zle. Mit gondoltok, mi szokott történni? Čo si myslíte, čo sa stane? Az emberek 90%-a soha nem jön vissza. 90% ľudí sa už viackrát sa neukazuje. Mert egy hét múlva, amikor vissza akart jönni, akkor rájött, hogy nem csinált semmit az előző héten. Lebo o týždeň možno, že má ten termín ako napísaný a chcel by sa vrátiť Lacimu, tak príde na to, že vlastne za ten týždeň nič neurobil. És hogyha nem csinál semmit, akkor nem is tudok neki segíteni. A keďže on nič neurobil, tak potom Laci nevie mu pomôcť. Ugye a DXN üzlet, a DXN marketing terv egy nagyon egyszerű dolog. DXN obchod, DXN marketingový plán je veľmi jednoduchá záležitosť. Ahhoz, hogy klónambaszador szintet elér, mindössze 20 olyan embert kell találnod, aki dolgozni akar. K tomu, aby si sa dostal na úroveň Chrome Ambassador, musíš nájsť len 20 takýchto ľudí, ktorí chcú ten obchod. Mindössze 20 embert, ez egy nagyon alacsony szám. Len tých 20 ľudí, to je veľmi malý počet. Természetesen mi is behoztunk ebbe az üzletbe több mint 150 embert. Samozrejme aj my sme pripojili do tohto obchodu minimálne 150 ľudí. De avval a 130-al nem kellett foglalkoznunk. Ale s tými 130 som si nemusel zaoberať. Mert ők nem akartak üzletet építeni. Lebo oni nechceli budovať obchod. Ők csak beregisztráltak, mert azt hitték, hogy itt van valami különleges dolog. Oni si len tak zaregistrovali, lebo si to mysleli, že to je nejaké zvláštne. Ami ugye munkanélkül is működik. Že aj bez práce to vlastne funguje. Egy részük pedig csak minden hónapban megveszi a kávéját. A istá časť len každý mesiac si zakúpi svoju kávu.
Nagyon értékes emberek, nagyon szeretem őket. Sú veľmi hodnotní ľudia, veľmi ich vážim. De az üzleti időmet nem velük töltöm. Ale pracovný čas, počas pracovného času sa s nimi nestretávam. És nyilvánvalóan azoknál az embereknél is, akik üzletet akarnak építeni, A samozrejme u tých ľudí, ktorí chcú budovať obchod, odafigyelek arra, hogy hogyan tudnák még hatékonyabban segíteni nekik. dávam dôraz na to, ako by vedeli byť ten obchod ešte lepšie robiť, aby boli efektívnejší. A legkisebb energiabefektetéssel. S najmenšou energiou. Ugye, amikor valaki gyémánt lesz, Kým sa z niekoho sa stane ako diamant, akkor mindent kell neki tudni az üzletről. dotedy už musí všetko vedieť o obchode. Tehát valaki eléri a gyémánt szintet nálunk, akkor nem igazából tudok neki mit mondani. Keď už niekto dosiahne na úroveň diamant, tak už vlastne príliš veľa vecí mu povedať neviem. Hát az lenne a rossz, hogyha tudnék, mert akkor nem jól dolgoztam, hogy elérte a gyémánt szintet. To by bolo zle, keby som ešte vedel novosti povedať, lebo to by znamenalo, že som pracoval s ním zle. Tehát azt mondom neki, hogy figyelj, oké, gyémánt lettél, akkor a jövőben havonta 1 órát tudunk konzultálni. No, takže pozri na to. Stal si sa diamantom, takže mesačne 1 hodinu budem mať na teba. Tehát készülj föl, írd össze a kérdésed, és konzultáljunk, hogy miben tudok neked segíteni. Vždy si pozbieraj svoje otázky na to stretnutie a konzultujme o tom, že vlastne v čom ti môžem pomôcť. Nyilvánvalóan valaki 2-3 éve gyémánt már, szintén nem tudok hozzátenni semmit. Samozrejme, keď už niekto 2-3 roky je diamantom, tak tam už príliš veľa vecí mu povedať neviem. Tehát azt mondom neki, hogy figyelj, akkor zavarjál, hogyha konkrét kérdésed van. Tak poviem mu, že vírus má len vtedy, keď máš konkrétnu otázku. Nyilvánvalóan a legtöbb üzlettársunk, barátunk is lett az elmúlt években. Samozrejme, najviac tých spolupracovníkov sa stal našimi aj priateľmi za ten čas, v posledných rokoch. Gyakran találkozunk, de már nem a üzleti konzultációról szól a történet. Často sa stretávame, ale už tie stretnutia nie sú o obchode. És van olyan direkt gyémántunk, mivel évek óta nem találkoztunk, mert nem igényel segítségünket. Ale máme aj takého priamého diamanta, ktorého som už roky nevidel, osobne som nestretol, lebo nepotrebuje pomoc. Az MLM-ben ez a cél, ez a legjobb. Van egy alsó vonal, és nem is tudsz volna. V MLM to je najlepšie, že vlastne máš takú líniu pod sebou, o ktorom ani nevieš, ale funguje. Oké, tehát szeretném, hogy emlékezz erre, hogy ez egy vállalkozás. Takže nezabudni na to, že toto je podnikanie. És hogyha pénzt akarsz keresni, akkor vállalkozói hozzáállás kell. A keď si chceš zarábať peniaze, tak musíš mať aj podnikateľský prístup. Én azt gondolom, hogy ez az elején ez egy munkás üzlet, tehát munkát kell beletenni. Začiatok je to pracovitý obchod, treba do toho dosť práce naložiť. De a legjobb ebben az üzletben, hogyha valaki az elején beletette a munkát, ez a nagyon hosszú éveken keresztül biztosít neki stabilitást. Ale keď niekto v začiatku bol pracovitý, že vynaložil tú sílu, prácu, tak dlhodobo môže vlastne ako vygenerovať pre neho príjem. Tehát arra fogsz rájönni, hogyha fölépítettél egy szélességet, hogy szerencsére az üzletednek a hatékonysága az nem tőled függ. Takže aj ty postupne prídeš na to, že toto je dobré, keď vybuduješ obchod a efektívnosť obchodu už nie je závislý na teba. Tehát, hogyha mi abba hagynánk ezt az üzletet, az európai piac nem állna meg. Keby sme teraz prestali robiť vlastne tento obchod, tak európsky trh by nezastavil. Mert az emberek nem a mi üzletünket építik, hanem a sajátjukat. Lebo ľudia nerobia na našom obchode, ale na svojom obchode. Ugye sokszor az emberek másképp tekintenek egy network marketing vállalkozásra, mint egy hagyományos vállalkozásra. Bežní ľudia často ináč pozerajú na MLM obchod alebo network marketing podnikanie ako na bežné podnikanie. Holott a befektetett munka minősége és mennyisége szempontjából nincs különbség. Hoci vlastne, čo sa týka kvality a efektívnosti tej práce, čo treba do toho založiť, mali by to byť na rovnakej úrovni. Nekünk körülbelül 15 alkalmazottunk volt, My sme mali približne 15 zamestnancov és mindig én értem be elsőnek az irodába, és én jöttem el utoljára. a vždy som bol prvý v kancelárii, ktorý prišiel, aj posledný, ktorý odišiel z Hiszen ez kancelárie. így volt a normális, a saját vállalkozásom volt. Takto to bolo normálne, lebo vlastne to bolo moje vlastné podnikanie. Ugye az emberek többsége becsatlakozik az MLM üzletbe,
Väčšina ľudí sa pripojí k MLM obchodu és várja azt, hogy majd mások alatta dolgozni fognak. a čakajú na to, že ľudia pod ním budú namiesto neho robiť. Tehát neked ugyanazzal a hozzáállással kell hozzáállnod az MLM vállalkozásodhoz is, Musíš mať ten istý prístup aj k MLM podnikaniu ako k bežnému, mint hogyha egy hagyományos saját vállalkozásod lenne. ako by si mal bežné podnikanie. Ha neked van egy boltod, azt teljesen normális, hogy minden nap kinyitod. Keď máš svoj obchod, tak je to samozrejme, že každé ráno to otvoríš. Az MLM üzletedet is minden nap ki kell nyitnod. MLM obchod takisto musíš každý deň otvoriť. Oké? Tehát ne felejtsd el, hogy ez egy vállalkozás. Nezabudni na to, že je to És podnikanie. az a célod, hogy az az üzleti idő, amit rászánsz, ott elérd a legoptimálisabb működést. A tvojim cieľom musí byť, že ten čas, čo venuješ obchodu, by malo byť najoptimálnejšie k tomu, aby si dosiahol svoje ciele. Ugye, az egyik tipikus probléma, hogy valakinek van egy jó működő ága, egy vonala, lába az MLM-ben, Je typický problém, že má jednu pracujúcu vetvu pod sebou és a szponzor mindig ott van, mert ott éri jól magát, mert ott működik az üzlet. a sponzor je stále tam, lebo tam funguje obchod, tam sa cíti dobre. Holott ott nincs rá szükség. A práve tam by nemal byť, lebo tam ho už nepotrebujú. Ott működik nélküle is a dolog. Tam to už funguje aj bez neho. Arra kell menni, ahol még munka van, ahol feladatok vannak. Má ísť tým smerom, k tým vetvám, kde sú ešte úlohy. Tehát meg kell nézned azt, hogy hogy tudod elérni a maximális profitot az üzletedben. Takže musí si pozrieť na to, že ako vieš získať maximálny profit vo svojom obchode. Ugye itt a DX-en ez nagyon egyszerű, minél nagyobb szélességet kell építeni. V DXN je to veľmi jednoduché. Čím väčšia šírka, tým väčší príjem. Biztos tudjátok, hogy ha eléritek a 20 gyémánt lábat, akkor a DX-en a 21., 22., 23. is kifizeti. Iste viete, že keď dosiahnete tých 20 vetví pod sebou, tak DXN je ochotný zaplatiť potom aj 21. a 22. Tehát nincs limit ennek kapcsán. Není tam limit, že len do 20 môžeš robiť. Nem gondolkoztunk még azon, hogy abba hagyjuk, mert szeretjük csinálni. Nerozmýšľali sme sa nad tým, že zastavíme v tom, lebo radi to robíme. Még egy példát a vállalkozással kapcsolatban. Ešte jeden príklad podnikaniu. Amikor elkezdtük ezt az üzletet, Keď sme začali tento obchod, akkor másfél-két hónap után azt láttam, hogy valamit nagyon rosszul csinálunk. po mesiaci a pol, 2 mesiacoch som videl, že niečo robíme veľmi zle. Azért csatlakoztam ehhez az üzlethez, hogy több szabadidőm legyen, több szabadságom. Kvôli tomu som sa pridal tomu obchodu, aby som mal viac voľného času, viac slobody. És azt tapasztaltam, hogy állandóan csörög a telefonom. Az emberek állandóan kérdeznek, illetve levelek, e-mailek tömkelegét kapom. A namiesto toho som zistil, že stále mi zvoní mobil, stále dostanem maily, listy a neviem čo s tým. Úgyhogy nagyon fáj, de be kellett vezetnem egy nagyon kemény szabályt. Veľmi mi to bolelo, ale musel som zaviesť jeden veľmi tvrdý princíp. Tehát, hogyha azt láttam, hogy valaki hív a mélységből, tehát valamelyik mélységből engem, telefonon, Keď som videl, že ako z väčšej diaľky, ako hĺbky mi niekto volal, akkor nem vettem fel a telefont, jednoducho som nedvíhal telefon. hanem fölhívtam a szponzorát. Ale zavolal som sponzoroviemu, És azt mondtam, hogy keresett a munkatársal engem, de biztos elütötte a számot. ale povedal som, že zavolal mi tvoj spolupracovník, ale asi iste len chybou náhodou mi volal, nie tebe. Oké, tehát ez a te vállalkozásod, és légy szíves, segíts a munkatársadnak. Je to tvoje podnikanie, tak poprosím ťa, pomôž svojmu spolupracovníkovi. És hogyha egy direkt munkatárs fölhívott egy kérdéssel, A keď mi zavolal môj priamy, akkor megpróbáltam nem megválaszolni ezt a kérdést, tak snažil som sa nedať jednoznačnú odpoveď, hanem megtanítani arra, hogy hol találja meg az interneten rá a választ. ale skôr ho naučiť, že kde nájde odpoveď v intranete. Most 6 év után van egy óriási hálózatunk, Po tých 6 rokoch už máme ako veľkú sieť, ohromnú sieť és van úgy, hogy napokig nem csörög meg a telefon. a už niekoľko dní možno, že mi nezavolajú. Oké? Ez nagyon, nagyon fontos, hogy úgy tekintsem, mint egy üzleti vállalkozás. To je veľmi dôležité, takže ešte raz, aby si to bral, že je to ako podnikanie. Oké, nézzük a következő tanácsot. Nasledujúci rád. Ez egy nagyon apróság, de nagyon lényeges dolog. Je to vlastne maličkosť, ale je to veľmi dôležité. Tehát a te sikered az nem a szponzorodon múlik. Takže vlastne tvoj úspech vôbec nezávisí od tvojho sponzora. Tehát, hogyha valaki arról beszél, hogy azért nem működik az üzlet, mert nem jó szponzor vonala van, az mellé beszélés. Keď niekto hovorí o tom, že kvôli tomu mu nefunguje obchod, alebo nemá dobrú sponzorskú líniu, to sú len výhovorky. A te sikered az kizárólag rajtad múlik.
Tvoj úspech jednoznačne závisí od teba. Okay. Minden információ elérhető a DXN által, a DXN irodáiba az interneten keresztül. Všetky informácie dostanete buď cez kancelárie DXN alebo cez intranet. Nem hivatkozhatsz a szponzorodra. Vôbec sa nemôžeš vyhovárať sa na tvojho sponzora. Illetve biztos, hogy van egy felső vonalat, hogyha esetleg a szponzorod nem is dolgozik, nem is aktív, akkor meg tudod keresni hozzá legközelebb álló felső vonalat, aki még aktív és segíteni fog neked. A keď naozaj náhodou tvoj sponzor nie je aktívny, tak iste, že nájdeš nad sebou toho nasledujúceho, ktorý je stále aktívny a vie ti pomôcť. Ugyanis neked ugyanolyan érdekedben áll egy 10. mélységben álló embert szponzorálnod, hogyha a közted lévő 9 az nem aktív. Lebo pre teba je vlastne dôležitý, aby si robil aj s človekom, ktorý je 10. pod tebou, keď 9. medzi vami nefungujú. Tehát Ale on je pracovitý. Amikor elkezdtem ezt tanítani, ezt a dolgot, akkor ugye nagyon sokan jöttek mélységben, hogy hát ők megnézték az internetben, hát én vagyok a hozzájuk legközelebb álló szponzor. Viacerí ma vyhľadali potom, že oni našli ako v intranete, že vlastne Laci je ako pre nich jediný sponzor. Mondtam, hogy semmi gond, itt vagyok, és nagyon szívesen segítek, nem számít, hogy melyik mélységben vagy. Povedal som im, že veľmi rád ti pomôžem, aj keď si v 7. alebo 10. hĺbke a tak ďalej. Keď máš otázku, povedz mi to. De a te sikered az nem rajtam fog múlni. Ale tvoj úspech nebude závisieť odo mňa. Ugye, nézzük a következő tanácsot. Nasledujúci rada. Ugye ez nagyon, nagyon egyszerűen hangzik, de azért értelmeznünk kell, ugye a bónusz a forgalomból jön. Znie sa to veľmi jednoducho, ale musíme sa trošičku s tým zaoberať, že bónus pochádza z obratu. Ugye szoktam olyat hallani, hogy valaki azt mondja, hogy hát ő nem keres eleget. Často počujem to, že niekto vyslovuje, že nezarábam dosť. Úgy szokták, hogy kevés a bónusz neki. Že vlastne málo bónusov. És akkor én azt szoktam mondani, hogy figyelj csak, hogy félreértést tisztázni kell. Tak mu to poviem, že musíme si riešiť ako nedorozumenie. Nem a bónuszod a kevés. Problém nie je v bónuse. Nie v bónuse málo, hanem a forgalmad. ale obrat tvoj je malý. Oké, tehát hogyha több bónusz szeretnél, akkor nagyobb forgalmat kell elérned. Keďže chceš mať väčší bónus, tak musíš vyprodukovať väčší obrat. Ha valaki rendelkezik megfelelő matematikai érdeklődéssel, keď niekto má potrebnú matematické myslenie, akkor javaslom bátran hasonlítsa össze bármelyik más network marketing cégnek a market számaival a DXN számait, és látni fogja, hogy a DXN az egy nagyon jól fizető MLM cég. Kľudne môžete sa porovnávať ostatné marketingové plány iných rôznych MLM firiem a nakoniec vyjde najavo, že keď to porovnávanie vyjde v prospech DXN. Ugye teljesen normális az, hogy a cégek folyamatosan próbálják újra csomagolni a marketing terveket. Je to celkom normálne, že tie firmy sa snažia stále obnoviť alebo znovu obaliť ten marketingový plán. De az MLM-ben nincsenek csodák. Ale v rámci MLM neexistujú zázraky. Ugye amelyik MLM cég, tehát nem pilótajáték, mindenki a hozott forgalomból tud bónusz fizetni. Že pravý MLM obchod, nejedná sa teraz o pyramidovej hre, môže príjem mať len z obratu. És ugye a különbségek csak ott vannak, hogy a bónusz kifizetésnek a súlypontja az hol van. Rozdiely sú vlastne len v tom, že tie základy alebo základné črty v jednotlivých MLM marketingových plánoch, že kde sú. Ugye nagyon sok cég operál a úgynevezett bináris rendszerekkel. Že veľa firiem robí s binárnym systémom. Amik ugye, ahol az elején látványos eredményeket lehet elérni. Kde sa dá v začiatku dosiahnuť také veľké úspechy. De később a stabilitás nagyon kérdőjeles. Ale neskôršia stabilita je veľmi otázna. Januárban együtt vacsoráztam az elnök úrral. V januári som spolu večerál s pánom prezidentom. És ugye beszélgettünk több témáról. Hovorili sme o rôznych záležitostiach. És egy mondat az nagyon megragad bennem. A zostalo mi jedna veta. Ugye azt mondta, hogy ma a legtöbb MLM cég durva 3 évre tervez. Že dneska najviac MLM obchodov maximálne plánuje na 3 roky.
Ugye? Gyerünk gyorsan, csináljuk meg a piacot, valami látványos marketingtervel, és utána nem érdekel bennünket a következmény. Že nech si rýchlo spravíme nejakým viditeľným, takým boomovým marketingovým plánom obchod, dosiahneme, získame veľké peniaze a ďalšie už nie sú zaujímavé. Ugye a DXN pedig, ezt mondta az elnök úr, minimum 3 generációval tervez. DXN plánuje na 3 generácie. Ugye? Tehát néhány éve van még csak itt Európában, de már gyárat épít. Vlastne ešte len niekoľko rokov pôsobí tu v Európe, ale už staví vlastnú továreň v Európe. Én egyetlen egy másik network marketing cégről nem tudok, Neviem o žiadnom inom marketingovom obchode alebo firme, aki Európán kívüli és Európába gyárat építene, vagy épített volna. ktorý je mimo Európy a že by postavil závod v Európe. Okay. Výrobný závod. Tehát a stabilitás itt van nálunk, Stabilita je u nás és a bónuszod a forgalomból jön. a bónus pochádza z obratu. Tehát, hogyha nem elég a bónuszod, akkor nem elég a forgalmat. Takže keď nemáš dostatočný bónus, dostatočný príjem, to znamená, že nemáš vystačujúci obrat. Óriási lehetőségek vannak még itt Európában. Ohromné možnosti sú ešte stále v Európe. Dél-Amerikában egy 40 milliós ország Peru, V Južnej Amerike 40 miliónová krajina Peru még mindig nagyobb forgalmat csinál, mint egész Európa összesen. ešte robí stále väčší obrat ako celá Európa. Tehát nem a bónuszod a kevés, hanem a forgalmat. Takže nie bónus je málo, ale obrat je malý. Óriási lehetőségek vannak az európai piacon még. Ohromné možnosti sú ešte stále na európskom trhu. Csak dolgozni kell. Lenže treba robiť. Minden európai országban még sokkal könnyebb olyan embert találni, aki életében nem hallott a ganodermás kávéról. Ešte v každej európskej krajine je veľmi ľahké nájsť takéhoto človeka, ktorý ešte v živote nepočul káve s Ganodermou. Oké, tehát nagyon nagy lehetőségek vannak még. Takže sú to veľké príležitosti. Oké. Nézzük a 7. tanácsot. 7. rada. Visszautalnék itt az utolsó 4 tanácssal kapcsolatban, S poslednými 4 radami by som sa chcel vrátiť arra, hogy ez egy üzleti vállalkozás. k tomu, že je to vlastne ako obchodná záležitosť. És ugye az üzleti vállalkozásnak az első és legfontosabb része a tervezés. A v obchode prvým krokom a najdôležitejším krokom je plánovanie. Tehát, hogyha én tudatosan akarok pénzt keresni, akkor tudatosan kell tevékenykednem. Keď ja vedome chcem zarábať peniaze, tak potom vedome musím aj konať. Tehát meg kell terveznem a saját DXN-es munkámat. Takže musím naplánovať svoju prácu v DXN. A tegnapi nap folyamán a vezetőitek előadásában én nagyon hasznos anyagokat láttam ehhez. Včerajší deň na tých prednáškach, čo sme vypočuli, boli veľmi užitočné rady od prednášateľov. Úgyhogy használjátok ezeket bátran, biztos működnek. Smelo využite tieto rôzne nápady a učenia, lebo isté, že tu fungujú. Én egy egyszerű dologgal szeretném csak ezt kiegészíteni. Ja by som chcel tomu dodať len veľmi jednoduchú záležitosť. Ugye beszéltem arról, hogy amikor elkezded ezt a munkát, akkor a te szinteden csináld. Hovoril som o tom, že keď začínaš túto prácu, tak to začínaj na svojej úrovni. És tervezd meg, hogy csinálod. A naplánuj to, že vlastne ako to budeš robiť. Szeretném nektek elmesélni a saját példámat, hogy én hogy álltam hozzá. Chcel by som vám povedať svoj príbeh, že ako som sa k tomu pristavil. Én online marketinggel foglalkoztam előtte, mielőtt a DXN-hez csatlakoztam. Predtým som sa zaoberal online marketingom. Vlastne to podnikanie, ktorý spomínal, bol súvisiaci s online Tehát marketingom. egy ilyen marketinges szemlélettel érkeztem ide. Nem MLM-essel, hanem marketinges szemlélettel. Takže svoj prístup k MLM bolo skôr z marketingového hľadiska, nie networkingistého hľadiska. Ugye marketingesként én rögtön célcsoportot kerestem. Ja ako bývalý marketingista som hľadal hneď cieľovú skupinu. Tehát elkezdtem azon gondolkozni, hogy oké, elkezdek egy network marketing üzletet, akkor ki lesz az én célcsoportom? Začínal som sa nad tým rozmýšľať, že keď začínam obchod MLM, tak ktorá spoločenská vetva alebo skupina bude mojou cieľovou skupinou. És mivel egy nagyon nagyot akartam meríteni rögtön az elején, ezért egy nagyon nagy célcsoportot határoztam meg magamnak. A keďže už hneď začiatku som chcel zaoberať sa veľkou skupinou alebo získať veľký počet ľudí, tak som si určil veľkú cieľovú skupinu. Ezt úgy kisalkosítva, hogy tudnám megfogalmazni, hogy azt mondtam, hogy az én célcsoportom azok lesznek, akik utálják az MLM-et.
Detailne by som to vedel takto sformulovať, že mojou cieľovou skupinou budú tí ľudia, ktorí nenávidia MLM obchod. Hiszen azt láttam, hogy ebből sokkal több ember van, mint aki szereti. Lebo som videl, že z toho je oveľa viac ľudí, než tí, ktorí majú radi MLM obchod. Tehát megyek az utcán és azt mondom, hogy gyerekek, én egy fantasztikus MLM üzlettel foglalkozok, akkor sokkal könnyebb olyan ember találni, aki átszól a túloldalára, mint aki nyakamba ugrik. Keď idem po ulici a poviem ľuďom, že sa zaoberám s fantastickou MLM záležitosťou, tak oveľa ľahšie nájdem takýchto ľudí, ktorí prebehnú na druhú stranu, než tí, ktorí ma pozitívne reagujú na to, čo som im povedal. Tehát amikor elkezdtem tervezni, akkor arra építettem a stratégiámat, keď som začal s plánovaním, tak moja stratégia bola nasledovná, hogy hogyan tudok mutatni alternatívát azoknak az embereknek, akik csalódtak már az MLM üzletben. Že akú alternatívu viem ukázať tým ľuďom, ktorí už majú sklamanie z MLM obchodu. Okay? És az első lépés az volt, hogy megterveztem, hogy mit fogok mondani. Prvý krok bol, že som si naplánoval, že čo budem povedať. Okay? És összeírtam egy A4-es papírra azt, hogy fog kinézni az én üzleti beszélgetésem. Na A4 som napísal, že ako bude prebiehať moje obchodné rokovanie. Én soha nem tartottam ilyen családi bemutatót, nem azért, mert nem működik, hanem mert én nem szerettem volna családi bemutatót tartani. Takú rodinnú prednášku v živote som nerobil, nie kvôli tomu, že by som to nevedel robiť, ale nechcel som to robiť, nemal som to rád. Tehát én 1/1-es találkozókat preferáltam, hogy leültem valakivel, és akkor elmondtam neki az én miértemet. Preferoval som stretnutia jednak u jednej, takže z očí v oči. És leírtam egy A4-es oldalra, hogy mit szeretnék mondani neki, amikor találkozok vele. Na tú A4 som napísal, že čo chcem povedať jemu, keď sa s ním stretnem. Okay. És ugye nyilvánvalóan nagyon nehéz volt ez, hogy egy A4-es oldalba ez beleférjen, csomó dolgot ki kellett vennem belőle. Samozrejme, nebolo to jednoduché, aby sa to zmestilo na stranu A4, veľa vecí som musel vyhodiť. De tudtam azt, hogy első alkalommal nem beszélhetek többet. Ale vedel som, že na prvýkrát nemôžem viac hovoriť. Nem tudom, találkoztatok-e már másik network marketinges kollégával, aki a következőt csinálja. Neviem, či ste sa stretli už s kolegom z iného network marketingu, ktorý robí nasledovné. Hihetetlenül lelkes. Je veľmi namotivovaný. És egyáltalán nem figyel rátok. Vôbec sa nesleduje vás. És már több mint fél órán keresztül a cégnek a fantasztikus termékéről beszél, és nem érdekli az, hogy téged az érdekel abban a pillanatban, vagy sem. Už asi pol hodinu hovorí o fantastických produktoch v jeho firme a vôbec ho to nezaujíma, že aká je tvoja reakcia. Tehát próbáltam azt, hogy egy nagyon szűk keretbe bele sűrítsem a mondani valómat. Snažil som sa do úzkých koľajov vlastne zastrešiť ako svoju prezentáciu. És hogy az minél személyre szabottabb legyen. Aby to čím viac prispôsobené k tomu dotyčnému, ktorý sedel voči mne. És igazából egyetlen egy technikát alkalmaztam. A vlastne som používal jedinú techniku. Ezt én úgy hívom, hogy a megelőző kifogáskezelés. To je vlastne spracovanie námietok vopred. Prepáčte za výraz, rozumiete ma? Takže vôbec sa snažil už tie námietky odstrediť. Tehát megpróbáltam összeszedni azokat a kifogásokat, ami például annál az embernél biztos, hogy előjön. Pozbieral som tie námietky, ktoré podľa mňa u toho daného človeka mohli výjsť. Ugye az emberek mindenütt egyformák, tehát azért nagyon mellélőni nem lehet. Ľudia všade sú rovnaké, takže dosť dobre sa dá to ako nájsť, že ktoré sú tie veci. Ugye az egyik legtipikusabb ilyen, hogy hát én nem ez a típusú ember vagyok. Jedna z tých typických odpovedí je, že ja nie som ten typ na ten obchod. Hát én mindig elmondtam az elején, hogy én sem. Vždy na začiatku som povedal, že ja tiež nie som ten typ. Okay. Jó, tehát megterveztem, hogy mi az, ami nekem jó áll, mi az, ami én vagyok. Naplánoval som, že čo je vlastne charakteristické pre mňa. És abban az egy oldalban nagyon magabiztos voltam. A vlastne ako na tom som bol veľmi sebaistý. Čo bolo na tejto stránke, som bol absolútne sebaistý, že to som ja. De mivel ilyen 1/1-es megbeszéléseket csináltam, ale keďže som robil takéto stretnutie ako z očí v oči jedna ku jednej, ezért én minden tárgyalása előtte megpróbáltam fölkészülni abból a személyből, akivel le fogok ülni. Preto som sa pripravoval vždy z toho človeka, ktorým som mal to stretnutie.
És megpróbáltam azt kommunikálni, hogy ez teljesen más, ez a network marketing üzlet, mint amiről eddig ő hallott. A skúsil som to komunikovať, že to je celkom iný obchod, než o tom on doteraz mohol počuť. És megpróbáltam nagyon laza lenni. A snažil som sa byť taký prírodzený. Ugyanis a másik legfontosabb dolog, amit a kezdő munkatársának tanítok, Lebo potom druhá veľmi dôležitá záležitosť pre nováčikov je, az az, hogy mi a helyes hozzáállás a network marketing üzlethez. že aký je správny prístup k marketingovému obchodu. Mi a helyes hozzáállás, hogyha leül valaki egy új emberrel? Aký je správny prístup, keď si sadnete na stretnutie s novým človekom? A helyes hozzáállás a következő, Správny prístup je nasledujúci. nincs vesztenivalom. Nemáš čo stratiť. Nincs vesztenivalom, mivel ez az illető eddig sem vásárolt tőlem, maximum ezután se fog. Nemáš čo stratiť, lebo ten dotyčný ani doteraz nič nekúpi od teba. A keď ani potom nebude, nič si nestratil. Eddig se építette ő adtam az üzletet, maximum ezután se fogja. Ani doteraz nerobil obchod pod tebou ako v rámci MLM, keď to nevidie, ani potom nebude. Tehát elmegyek találkozni egy új emberrel, én nem veszíthetek, ez biztos. Takže keď idem na to stretnutie s tým novým človekom, je isté, že ja nemám čo stratiť. Csak nyerhetek. Maximálne môžem len získať. Vagy vásárolni fog és üzletet épít, Či buď bude nakupovať a bude aj budovať obchod, vagy pedig gazdagabb leszek egy tapasztalattal. alebo budem bohatejší o jednu skúsenosť. Ezért nagyon gyakran, nagyon szélsőséges módon építettem az üzletet, úgymond. A preto v častých prípadoch som bol dosť taký kontraverzný. Mondok erre egy tipikus példát. Poviem na to jeden príklad. Nem tudom, hogy találkoztatok-e már olyan szituációval, hogy egy nagyon régi ismerősötök fölhívott benneteket. Neviem, či ste sa stretli takýmto prípadom, že starý známy po dlhšom čase vám zavolal. Mondjuk egy régi iskolatársatok. Spolužiak zo školy. És rögtön ugye nagyon kedves módon ugye elkezdett érdeklődni, hogy vagytok, mi van veletek. A veľmi milo sa začína zaujímať o to, že čo je s tebou, ako sa máte. És utána ennek a következménye az lett, hogy valami új MLM lehetősége megkínált. A potom vlastne ako nasledovalo to, že chce ti ponúknuť nejakú novú MLM-ovú záležitosť. Ugye, mert ugye rajta voltál a névlistáján. Lebo bol si tam na mennom zozname medzi spolužiakmi. És ezért azt tapasztaltam, hogy az embereknek nem annyira szimpatikus. Ja som to vlastne zistil, že to nie je príliš sympatické pre ľudí. Nem olyan nyerő ez a dolog ma már. Že nie je to príliš úspešné. De én is fel akartam hívni néhány régi ismerősömet. Ale ja tiež som chcel zavolať niektorým mojim starým známym. Ezért a következőt mondtam. A nasledujúci som povedal. Szia, régen beszéltünk. Čau, dávno sme sa už nehovorili. Nem tudom, te hogy vagy vele, de én nagyon utálom, hogyha valaki több év után fölhív. Neviem, že ako si s tým ty, ale ja veľmi nemám to rád, keď mi niekto po dlhých rokoch zavolá. És mindenféle ilyen nyálas, kamu érdeklő dumával jön, csak azért, hogy bemutatosson egy új üzleti lehetőséget. A začína všelijakými obchádzkami, kým sa dostane k tomu, aby ti ukázal nejaký nový obchod. Ugye te is nagyon utálod ezt. Aj ty to nenávidíš, nie? És mondták, persze, igen, én most nagyon utálom. To nemám rád. Mondom, pedig most ez történt. Ale predsa to sa stalo teraz. És ugye nevettünk egy jót, Potom sme sa usmiali. és meg teljesen máshonnan tudott folytatódni ez a beszélgetés. A celkom ináč ste vedeli vlastne tento pohovor pokračovať. Éreztem, hogy semmiféle görcs nincs benne, semmi görcs nincs ebben a dologban, semmiféle kényszer nincs avval kapcsolatban, hogy ő most csatlakozni fog, vagy sem. Mohol to vycítiť potom z toho, že žiadny nátlak v tom nie je, že musí sa pridať niekomu, jednoducho bol oslovený. Múlt hét végén Magyarországon volt egy kétnapos szeminárium, Minulý víkend v Maďarsku bol dvojdenný seminár. és az egyik sikeres munkatárs, aki aztán Double Diamond beszélt néhány gondolatot. Jeden z úspešných, asi Double Diamond spolupracovník. És ugye van egy közös ismerősünk, úgymond, aki megkért, hogy beszéljek vele én, hogy mutassam be én neki az üzletet. Vlastne toho dotyčného oslovil Laci s tým, že majú spoločného známeho a ten priamo nechcel osloviť toho človeka, ale obrátil sa na Laciho, že nech osloví on. És az illető elkésett, úgyhogy én léptettem be ezt az illetőt alá, úgymond. Ale ten človek potom ako zaspal a vlastne on to urobil, že pripojil tomu, ktorý nechcel s tým dotyčným hovoriť,
vlastne ako do systému. És azt mondta, hogy igazából azért csatlakozott, ez volt neki a legfontosabb motiváció, mert hihetetlen módon idegesítette, hogy ott beszélgetünk több mint 1 órája, és egyáltalán nem látta rajtam azt, hogy én be akarom őt léptetni. Teraz sa zaspomínal na tom, že vlastne kvôli tomu sa pridal do DXN obchodu, lebo už hodinu sme spolu hovorili a on už bol nervózny z toho, že vôbec nevidel na mňa to, že ja nátlakovo chcem ho zaregistrovať do tohto obchodu. Oké, tehát tervezd meg, hogy mit akarsz mondani. Tervezd meg, hogy mit akarsz mondani. Naplánuj to, že čo chceš povedať. És akkor már ott vagyunk a 8. ponton. A teraz už príde 8. rada. Hogy csináld meg úgy, ahogy megtervezted. Že treba to spraviť, konať takto, ako to máš naplánované. Aki nem sikeres a network marketing üzletbe, általában ezt a pontot hagyja ki. Tí, ktorí nie sú úspešní v rámci MLM obchodu, väčšinou vynechajú tento bod. Ugye tervezni az olyan kényelmes, azt még megcsinálják az emberek. Plánovanie je také ako komfort, pohodlné. Ďakujem pekne. To ešte väčšinou urobia ľudia. Oké. De ugye meg is kell azt csinálni, ki is kell vitelezni, úgymond azt. Ale potom treba aj vykonať vlastne ako to, čo bolo naplánované. Oké. Tehát nagyon sok ember az MLM üzletben ilyen alibi munkát végez. Takže väčšina ľudí v rámci MLM obchodu robí len tak alibisticky. Ugye azt mondom, hogy online építem az üzletemet, közben csak Facebookon lájkolok másokat. Az nem online üzletépítés. Poviem, že online budujem svoj obchod a namiesto toho len pozerám svoj Facebook, dávam tam fajky. Oké, jó? És akkor elkezdtünk a 9-es ponthoz, az utolsó előtti ponthoz. Takže 9. rada, 9. bod, predposledný. Ugye ez a vállalkozásnak már egyik legmagasabb szintje. To je už jedna z tých najvyšších stupní v rámci podnikania. Hogy nem csak tervezek, nem csak csinálom, hanem kontrollálom is, ahogy csinálom. Že nie len plánujem, nie len spravím to, ale aj kontrolujem to, čo robím. Okay. Én azt nem tudom befolyásolni, hogy az illető belép-e vagy sem. Neviem zasahovať do toho, či ten dotyčný človek sa zaregistruje alebo nie. Én azt tudom befolyásolni, hogy én önmagamhoz képest jobb vagyok-e vagy sem. Ja viem zasahovať len do toho, či oproti tomu, ako som začal, som lepší, alebo stále som na tej úrovni, ako som bol. Nem szeretném, hogyha félreértenéd. Aby ste to pochopili. Tehát egy profi értékesítő az mindenkit be tud léptetni. Profesionálny predajca alebo profesionálny MLM každého zaregistruje. Csak éppen semmi értelme nincs. Semmi értelme nincs neki. Ale nemá to žiadny význam. Tehát nekem is van olyan munkatársam, aki dolgozik, mint a gép, mindenkit beléptet, nagyon profin csinálja. A ja mám takého spolupracovníka, ktorý robí ako stroj, každého si zaregistruje. De ettől még nem lesz neki nagyobb üzlete. Ale nebude mať väčší obchod ešte od toho. Mert nem az emberek vették meg az üzleti lehetőséget, hanem ő adta el nekik. Lebo nie tí ľudia si kúpili obchodnú možnosť, ale on im predal tú možnosť. És a kettő között óriási a különbség. A medzi tými dvomi je ohromná. Én nem akarom eladni ezt a lehetőséget. Én nem akarom eladni ezt a lehetőséget. Ja nechcem predávať tú možnosť. Én azt akarom, hogy az illető megvegye saját magától. Ja chcem, aby tá dotyčná osoba sám od seba kúpil tú možnosť. Oké, tehát az elején rengeteg energiát fektettem abba bele. V začiatkoch som vynaložil strašne veľa energií. Hogy személyre szabottan megtervezzem az, hogy mit akarok mondani. Aby som naplánoval na osobu presne, že čo budem hovoriť. Megcsináljam úgy, ahogy megterveztem. Aby som vykonal to tak, ako som to naplánoval. És minden tárgyalás után kontrolláltam még magamat, hogy mennyire feleltem meg a saját elvárásaimnak. A po každom stretnutí som kontroloval sám seba, že nakoľko som urobil to, čo som mal v pláne. És utána ebből tudtam építkezni, ebből tudtam úgymond egyre jobban megfelelni a saját elvárásaimnak. A na základe toho som vedel potom stále bližšie sa dostať k svojim cieľom, svojim predstavám. Oké, tehát nézd meg azt, hogy mennyire kontrollálod jelen pillanatban a tevékenységedet. Takže pozri si na to, že nakoľko kontroluješ teraz vlastnú činnosť. Én azt látom, hogy az embereknek az elenyésző része csinálja ezt meg. Ja vidím to, že len veľmi malá čiastka, malá časť ľudí robí vlastne túto činnosť. És ezért is én kevesen sikeresek az üzletben. A kvôli tomu je tak málo úspešných ľudí v obchode. Jó, és akkor befejezésül nézzük az utolsó tanácsot. A ešte na záver posledná rada. Ezt igazából már csak nagyon kevés ember csinálja. Tu už robí naozaj veľmi málo ľudí. És ez az utókövetés. A
A to je vlastne tá spätná väzba. Szeretném nektek elmondani, hogy mi lehet a legrosszabb az MLM üzletben. Chcel by som vám povedať, že čo môže byť najhoršie v rámci MLM obchodu. A legrosszabb, ami előfordulhat veled ebben az üzletben, az a következő lehet. Najhoršie, čo sa môže stať s tebou v tomto obchode, hogy eljössz például egy ilyen rendezvényre, že napríklad prídeš na takéto stretnutie, seminár, és találkozol egy olyan ismerősöddel, akinek 3 évvel ezelőtt te mutattad meg ezt az üzletet. A stretneš sa tu takého človeka známeho, ktorému pred 3 rokmi ty si ukázal tento obchod. És most nem alattad van. A teraz nie je zaregistrovaný pod tebou. Mert 3 évvel ezelőtt mondott neked egy nemet, Lebo pred 3 rokmi ti povedal jedno nie, de te nem követted őt utól, úgymond. ale ty si nerobil potom nasledujúce kontaktovanie. És amikor igen mondott volna, akkor te nem voltál ott, hanem egy másik ember volt ott, és mással átcsatlakozott. A keď bol pripravený povedať áno, tak bol tam iný človek a zaregistroval sa k tomu druhému. Mindannyian tudjátok, bármikor kaptok egy nemet, ezzel a nem soha nem nektek szól, soha nem a DXN üzletnek szól. Každý z vás vie, že keď dostanete niekedy nie, to nikdy nie je nasmerovaný proti vám, ani proti obchodu DXN. Hanem ez a nem az illetőnek a jelenlegi életszituációjának szól. Toto nie je vlastne ako spojené s aktuálnou životnou situáciou dotyčného. Nagyon sokan évekkel, hónapokkal később csatlakoznak. Veľa ľudí sa pripojí po rokoch vlastne k obchodu. Nagyon sokan csatlakoznak, de hónapokkal, évekkel később kezdenek csak üzletet építeni. Veľa ľudí sa pripojí, ale začínajú s obchodom až po mesiacoch, po rokoch. Ezért azt javaslom, ne hibázd, ha már egyszer kifejtettél egy energiát és megkerestél valakit, akkor bármi is volt az ő válasza, kövessd azt folyamatában. Kvôli tomu ti odporúčam, že keď si už raz vynaložil energiu, stretol si s tým dotyčným, tak potom urob spätnú väzbu, nakontaktuj ho aj neskôršie, aby si našiel tú správnu voľbu včas. Ezt a legtöbb értékesítő cég nagyon professzionálisan végzi ma már, hiszen a technika mellettük áll. Väčšina firiem už vlastne tú spätnú väzbu teraz robí na profesionálnej úrovni, lebo veľmi tomu dopomôže technika. Mi is kifejlesztettünk erre egy rendszert, ami a rendelkezésedre áll. My máme tiež ako už vytvorený systém, ktorý je využiteľný pre teba. Az internetben találsz egy ilyen menüpontot, hogy kapcsolati lapok. V internete nájdeš takýto počet kontaktnej stránky. És minden egyes megkeresést oda rögzíteni tudsz. A všetko stretnutie, čo si vykonal, vieš tam zaregistrovať, zapísať. Nincsen semmilyen kötelezettség, hogy nincsen semmilyen keret, hogy milyen adatokat rögzítesz oda. Vôbec nie sú tam povinné položky, takže absolútne závisí od teba, že čo napíšeš o tomto stretnutí. A lényeg az, hogy emlékezz rá. Dôležité je, aby si na to nezabudol. És ugye a rendszerben van egy automata emlékeztető, amit be tudsz magadnak állítani. A v systéme je automatické upozornenie, čo vieš nastaviť. Tehát a rendszer automatikusan emlékeztet téged, hogy meg kellene keresni ismét ezt a partnert. Takže systém vlastne automaticky upozorňuje ťa na to, že zase by si mal vyhľadať tohoto človeka. Én a munkatársaknak az úgynevezett 3 hónapos szabályt javaslom. Ja pre svojich spolupracovníkov odporúčam tzv. Zákon 3-mesačný. Oké, tehát 3 havonta keressük meg azokat az embereket, akik nemet mondtak. Takže každý 3. mesiac by sme mali vyhľadať tých ľudí, ktorí nám povedali nie. Mondok erre egy példát, hogy el tudod képzelni, hogy működött ez az én mi esetünkben. Poviem ti jeden príklad, že ako to fungovalo v našom prípade. Volt egy üzleti ismerős, egy közeli barátom, akinek a kezdetén megmutattuk az üzletet. Mal som jedného priateľa, aj obchodného spoločníka alebo obchodného známeho, ktorému v začiatkoch hneď som ukázal tento obchod. És nagyon kedvesen elutasított, hogy őt nem érdekli ez a utaság. A on veľmi milo ma odbil, ďakujem pekne, že takúto blbosť ma nezaujíma. Oké. Ugye 3 hónap múlva fölhívtam és mondtam, hogy figyelj, még mindig itt vagyok, és nagyon jó az üzlet, nagyon jó a termék, ha esetleg meggondoltad magad, akkor O 3 mesiace som mu zavolal, že ja som ešte stále tu, príležitosť je vynikajúca, keby si to náhodou rozmyslel, tak nakontaktuj ma. Ugye újabb 3 hónap múlva, ugye a rendszer megint kaptam egy nemet, 3 hónap múlva megint értesített a rendszer, hogy föl kellene hívni az illetőt. Takže zase som dostal nie, ale o 3 mesiace systém zase ma upozorní, že mám mu zavolať. Ugye
Fölhívtam és mondtam neki, hogy figyelj, eltelt fél év, nagyon jó az üzlet. Zavolal som mu, že prosím ťa, už prebehlo pol roka, obchod je vynikajúci. Nagyon jó döntés volt, hogy elkezdtem ebben foglalkozni. Bolo to vynikajúce rozhodnutie, že som sa začal s tým. És ő megint nagyon udvariasan elutasított. A on veľmi zdvorilo mi povedal stále nie. Teljesen normális, hogy az emberek nincs kedve fölhívni újabb 3 hónap múlva. Je to celkom normálne, že po ďalších 3 mesiacoch sa už nechce zavolať. Én sem hívtam föl. Ani ja som mu nezavolal. Küldtem neki egy e-mailt. Ale poslal som mu e-mail. Elmagyaráztam neki, hogy figyelj, van egy rendszerünk. Vysvetlil som mu, že vlastne máme jeden systém. És 3 havonta a nem vásárlókat, akik elutasítottak, azoknak azért jelzem, hogy mint alternatíva itt vagyok. Že pre tých, ktorí ma odbili, každý tretí mesiac dám správu, že ešte stále to funguje a stále pracujem na tom. Válaszolta, hogy köszi nem. A on mi odpovedal, že díky nie. Újabb 3 hónap múlva ismét küldtem egy levélt. O 3 mesiacoch ďalej zase nový e-mail. Biztos emlékszel ez a 3 hónapos szabályra, úgyhogy most ezt tapasztalod éppen. Že si pamätáš na to pravidlo 3-mesačné, to zase kvôli tomu dostaneš. És már csak annyit kell küldeni neki, hogy tudod, 3 hónapos szabály, és itt vagyunk, és nagyon jó. A potom už stačí len toľko napísať, že vieš, 3-mesačné pravidlo, čau, stále som tu. Ha jól emlékszem, ő talán én 2,5 év után következetben áll az, hogy nem úgy kezdett működni a vállalkozása, hogy szerette volna. Zhruba o 2,5 roka od začiatku Laciho MLM jeho podnikanie začalo mať problémy. Podnikanie toho osloveného, prepáčte. De ott voltunk, mint alternatíva. Ale boli sme tam ako alternatíva. És egyszer csak válaszolt, hogy üljünk le és beszéljünk. A raz dostal som odpoveď, že nech si sadneme a porozprávajme sa o tom. És csatlakozott, és ma ő az egyik gyémántunk. Pridal sa k nám a teraz patrí medzi diamantom. Yeah. Nagyon rossz érzés lett volna látni a Facebookon, hogy egy másik network marketing üzletbe lett sikeres. Mal by som veľmi zlý pocit, keby som to uvidel na Facebooku, že sa stal úspešným v inom marketingovom obchode. Vagy találkozni vele egy DXN-es szemináriumon, hogy másolat van. Alebo stretnúť s ním ako na seminári DXN, že je zaregistrovaný pod nejakým. Holott én kerestem meg először. Napriek tomu, že ja som ho oslovil ako prvý. Okay. Tehát ha üzletileg gondolkozol, keď sa rozmýšľaš obchodnícko, akkor csináld profin, rob to profesionálne, és kövesd utólag a megkeresett kapcsolataidat. A rob spätnú väzbu, nakontaktuj svojich ľudí. Azt gondolom befejezésül, hogy a legeslegfontosabb, myslím si na záver, že najdôležitejšie je, hogy tudnod kell az, hogy ha te professzionális jövedelmet szeretnél, že keď chceš mať profesionálny príjem, akkor ezt amatőr hozzáállással nem nagyon lehet elérni. S amatérnym prístupom ťa ťažko dosiahneš. Lehet szerencsét, hogy becsatlakozik rád 20 ember, akinek nem kell segítened. Môžeš mať také šťastie, že sa pridajú k tebe 20, ktorým nemusíš pomáhať. De ez nem, erre kicsi az esély. Ale šanca je veľmi malá na to. Tehát, hogyha üzleti jövedelmet szeretnél, keďže chceš mať naozaj príjem na obchodnej úrovni, úgy kell a DXN lehetőségre tekintened, hogy ez egy üzleti vállalkozás a számodra. Tak na možnosť pracovať v DXN musíš pozerať, že je to ako obchodná záležitosť, je to podnikanie. És a saját lehetőségeidhez képest a lehető legprofibban kell csinálni ezt az üzletet. A ohľadom na tvoje schopnosti musíš to robiť, ako môžeš najviac profesionálne. Remélem, hogy az elhangzottak ehhez hozzásegítenek. Verím, že to, čo sa odznelo dneska, k tomu ti dopomôžu. Én nagyon szépen köszönöm a professzionális tolmácsolást. Laci mi poďakoval. Ďakujem pekne, že ste to vydržali. És köszönöm szépen a figyelmeteket, sok sikert nektek. A ďakujem vám za vašu pozornosť.